Két kisgyerek, két istenség fogócskázik körbe-körbe az égbolt peremén, a naphercege cibálja hold kisasszony hajfonatját birodalma reggelén. Üldözi a nap a holdat, s a hold lohol a nap után, hol egyik, hol másik kopog a horizont kapuján. Elfáradtam. Sóhajtja galoppozás közben a hold ki a fogó, sugaradnak karjaiban napfényszavú drága uram volna jó. Meg ne álljon, drága hugom, pihenni a magunk fajtának nem lehet. Mind a ketten szörnyet halunk, ha megtudják az emberek. Így szólt a naphercege, hold kisasszony pedig hallgatott. Eztán némaságba burkolóztak 3 éjjel s 3 napot. A 4. a sápadt arcú hölgy könnye újra megerett, ezt így tovább csinálni mégis hogy lehet? Vágyott bizony a napnak ura is titkon egy falat pihenésre, de be nem vallotta, büszke népség a fényből tákolt istenféle. Édeshugom, szólott mégis, hogy a magányról gondolatját elterelje, játszunk egyet, mint mikor még kicsik voltunk az édenkertbe. Isten bizony megengedem magának, hogy átöleljen, ölbe veszem, s elringatom, de csak egy feltétellel. Most valójában fogunk fogócskázni, valódi lendülettel. Ha maga győz, s engem elkap, megesküszöm, engedek. De ha lefutom, s utol nem ér, akkor megmarad a körmenet. És a világ? Néz hátra válla felett szemöldökét ráncolva a fogyóhold. Valódi fogócskánk már Isten tudja hány év óta nem is volt. Csak szedd a lábad, lelkem, ha nem maradsz le, észre sem veszik. Tám félsz, hogy lomaságot hozzám képest feltűnik nekik. Eképpen nincselkedett a sugárképű neveletlen herceg, gondolván, hogy gyorsaságával jogosan henceg. Ismerte ő a hold kicsiny istenének irtózatos erejét, de a naphoz képest mérni sem lehetett sápadt arcú kedvesét. Majd ő szépen tartja a távolságot szerelmével a föld két oldalán, s a döntetlen harc hevével fog elcsitulni a lány. Neki gyűrkőzik a két isten, léptükbe az egész világ meginog, a földön ekkortájt gyorsabban teltek a napok. Hát egyszer a hold kisasszonya a nap hátához vészesen közel ért, kár volt annak elbíznia magát, a két égi test összeért. Az érintéstől megriadtak, fényük hirtelen szána szétszaladt, a földön félhomály lett egy szempillantás alatt. Úgy torpant meg mind a kettő, mintha a világot körbevágták volna, s csak egy talpalatnyi hely maradt, de az is egyre csak fogyna. Maga csalt, nyög a sápadt nap, a holdnak szemrehányást téve, hangja reszked, szeme a környező nagy sötétségbe vésve. Nem én? Csillinger riadtan a hold, szavait a fiú hátának intézve. Én nyertem játékát, hát mit rágalmaz haragvást mímelve? Tudja, hogy értem, toppant morcosan a fényevesztett úrfi, ennek egyáltalán nem is lett volna szabad megtörténni. Hát maga csalt. Csöndesedett el a felismerésre a kicsiny istennő. Hazudott inkább, s valójában látni sem akart maga szószegő. Nem én, utánozza párja riadtságát a nap immáron nevetve, csak nem hittem, hogy én fogócskában egyszer meg leszek verve. Jöjjön ide, nekem még le kell rónom egy súlyos tartozásom. Ha már megígértem, szálljon csak fejemre önnön balgasságom. Így esett, legye kutya, vakuljon csak a hálátlan sereg. Láttak azok eleget úgy, és én meg tenyeremmel újra hadd nézegesselek. Szólott a herceg, s a szócsata után ajkával a másikére fordult. Kabátjával betakarta az eget, s a világ így teljes sötétségbe borult. Féltek a másiktól, de úgy, mint mikor az ember kezében apró madarat tart, s fél, ha túl erősen fogja, tán örökké kiszorítja belőle a dalt. De a nagy óvatoskodás közt azért felnyitotta szemét a vágy, mely félredobja a féltést, s mint az állat a másik húsába vág. Mindkettő várta, hogy összezúzza a másik, törje porrá, ha kell, csak közelebb legyen. Itt vérezzenek ki az égbolt tetején, az immár meggyalázott helyen. Összeolvadt a két fej, a mellkas, a karok, az ujjak, a két tenyér. Úgy falták fel egymást, mint mikor éhező elé kerül a falat kenyér. S ott, ebben az édeni káoszban egy pillanatra a világ összes nesze elcsitult. De még a szeg is, mellyel a föld az égre van akasztva, egy egész kicsit meglazult. A két ifjú körbejárta párja minden hajszálerét, majd a keringéssel távozott, és újra az arcukba apránként visszatérő fénnyel mosolygott. Indulnunk kell, cirúgatja a herceg a teli hold arcát, szedelőzködnie kéne, de még utoljára megtiszteli mátkája ajkát. Hosszú az a csók, fájdalmas kiszakadni belőle, enélkül tán nem is kaphatnának újra erőre. De menni kell. Vállukon már foszladozni kezdett a sötétség, s a világnak fény kell, hiába maradnának, míg menni kell. Indulna a láb, de az a fránya szív belegyökerezett a párja mellkasába. Ó, ha nem lenne az embernek esze, oly szívesen választaná, hogy ez legyen halála, menni kell, menj már! Valaki rángasson ki tövestől, mert az ég még ránk szakad. Mind ő érte, mind értem, az Isten szerelmére maradnunk nem szabad.
Végül a lány húzódik el. A nap ezért igen nagyon csodálja. Ki tudja, meddig álltak volna még, ha ezt nem teszi meg párja. Menjen csak, simít végig a herceg az összekócolódott hajon, én majd lemaradok, hogy maga némi előnyhöz juthasson. Kispimaszom, kuncog a lány, miközben már a saruját köti, fussak tám, még maga azt a félkörrel a pihenőt élvezi. És ezzel neki indult. Amerre a lába járt, felébredt az éjszaka. Napfényúri pedig megvárta, még ideért a borszínű véradat. Tudta azt ő jól, hogy a bajt elkerüli társa. Csupán nem akarta, hogy őt bárki, de főleg szerelmes sírni lássa. Aztán, mikor a pirkadat cibálni kezdte kabátjának ujját, nyakába vette a világot, s kezdte újra egy nyomorú munkát. Holt kisasszony csillagait dédelgetve népmeséket rajzolt az éjszakai égre, Amasz pedig beleszűrte sugárfonalait hitvesének a sarki fénybe. A kisasszony megparancsolta a nappali népnek, hogy urát unatkozni ne hagyják, a herceg pedig kitanította a farkast, a szarvast, hogy vigyázzák éjszakánként párját. Szemüket az úton tartották, hogy lábuk össze ne akadjon, néha mégis egymással estek, hogy szívük épp maradjon. Így fogócskázik mai napig a két ősöreg kisgyerek, fénylő arcuk verítékén épülnek az égen a fellegek. S ha már kettejüknek a találkozást megtiltotta valaki, ki még náluk is nagyobb, napfogyatkozáskor hunyjunk szemet a felett, ahogyan a hold titokban öleli a napot.